I never want to change, yeah. All we need is natural chemistry. Feel the energy. Jaj, de drágákon. Istenem. Jaj! It's never felt so right. You make me feel I'm Se nagyanyátok, se anyátok. Sálos is, meg vizes. Majd lemossa anya, meg apa, meg nagyi. Nem, ezt kell venni. Bedobjuk a mosógépünkbe, végítuk. Most mondom, Ágon, mit hoztam nektek? Nézd már, Csillagi. Jaj, jaj. Anyád.